Sziasztok, Zoli vagyok, ez pedig az összeraklak következő része, amiben ezt a BMW-t fogjuk körbejárni, viszont mielőtt megcsodáljuk, nézzük meg az összerakás utolsó 5 fázisának rövid összefoglalóját. A hetedik fázisban meg kellett csinálni a BMW-nek a motorját. Láthatjátok, hogy annyira azért nem lett komplex szerkezet. Azt sajnálom, mert eléggé le van egyszerűsítve. Így néz ki egyébként, miután bekerült rendesen a helyére. Meg kellett itt a BMW legelején építeni azt a kis mechanikát, ami összeköti a kerekeket a kormánnyal, valamint van a leghátulján is egy kis fogaskerék, azzal is szépen összekapcsolja. És láthatjátok is, hogy itt ezt a mechanikát forgatva szépen forogni fognak majd a kerekek is, meg ugye ott belül forog az a bizonyos kardántengely. Szintén itt látszik, hogy forog vele a kormány is, tehát ezzel is szépen összeköttetésben van. És meg kellett építeni magának a vezetőfülkének a belsejébe a műszerfalrészt, valamint a különféle eszközöket. Na hát ez szerintem tök jól sikerült. Felmatricázott elemek, de láthatjátok, hogy van itt különféle versenyt elősegítő, képernyő, ez itt szerintem egy zenelejátszó lenne, ez itt olyan, mintha egy hatalmas mobiltelefon lenne lényegében, maga a kormány is egész jól néz ki. Tehát ez a rész itt konkrétan a vezetőülés előtt szerintem egész jól ki lett alakítva. Valamint még ebben a fázisban kellett megépíteni ezt a kis részt, ugye ez kerül majd konkrétan a legelejére az autónak az orrrészének. Ezt kell majd szerintem folytatni a következő fázis elején. A 8. fázis csak és kizárólag az autónak az orrrészével foglalkozott. Láthatjátok, hogy rajta vannak a BMW-re jellemző stílusjegyek, például itt két oldalt ez a rács is ezt hivatott megjeleníteni, meg maga az egész forma, az alakja, az tisztán jelzi, hogy ez egy BMW, azért megmutatom a másik oldalát is. Így néz ki. Egész komplex kis szerkezet lesz egyébként ez az orrrész, és most még a 8. fázis végén ezt rá is kell pattintani az elejére. És fel is került az eleje, sikerült felpattintani, hát egy icipicit macerás volt, ez általában így szokott lenni, hogyha nagyobb elemrészeket kell egymáshoz illeszteni, de végül sikerült is összehozni, és láthatjátok, hogy egész pöpecül néz ki. A 9. fázisban elkészült a teljes motorháztető, fel kellett matricázni már közben. Én azt mondom, hogy azok a matricák, amik ilyen teli matricák, azért jóval jobb minőségűek azoknál, amiken van ilyen átlátszó rész. Arra nagyon oda kellett figyelni, hogy ezek a több elemen átnyúló feliratok, valamint érintkezési pontok minél pontosabban csatlakozzanak egymáshoz. A motorháztetőt egyébként tök könnyű felemelni, konkrétan ennyi az egész, csak itt kellett rögzíteni. Továbbá megépült a baloldali, a vezetőülés felüli ajtó, ami kapott egy tök jó nyitó mechanikát, itt van egy kis kilincs, azt megemeljük, és már is ki lehet nyitni, és láthatjátok, hogy még az ajtó belseje is tök szépen ki van dolgozva, ez nekem nagyon-nagyon-nagyon tetszik, talán ezek a részletek tetszenek eddig legjobban ezen az autón. A visszazárása sincs semmi extra, ugyanígy kilincs elfordít, és már a helyén is van. Annyi, hogy itt egy icipicit akkor ez a két elem szétnyílik, van egy kis rés közötte, azt meg kell igazítani. Valamint ide kellett egy kipufogó-szerű csövet még felcuppantani. A 10. fázis elején nem sokban különbözött a 9-nek a végétől, meg kellett építeni a másik autót, tök ugyanúgy működik a mechanikája, valamint ebben a fázisban kellett a tető részét megcsinálni a BMW-nek. Ez egyébként egész jól mutat ez így is, de gyanúsan fel kell majd matricázni. És amit még ebben a fázisban csináltam, az összvisz ez a szárnyelem itt hátul, az ellenkező oldalon majd valószínűleg a 11. fázisban kell megcsinálni. És az is lesz az utolsó fázis. A 11. fázisnak már úgy döntöttem, hogy nem csinálok külön kis bemutató részt, ugyanis már csak itt a hátsó részt, a spoilert, valamint egy-egy fedőrészt kellett rárakni az autóra, úgyhogy vessük is bele magunkat a bemutatóba. Ugye ez a kis autó egy BMW M4 GT3-as, hogyha jól tudom, tehát ez egy versenyautó
konkrétan. Nagyon-nagyon pöpecül néz ki. Hát előzetesen féltem a matricák miatt, hogy furán fog talán festeni majd a végeredmény, de igazából nem kellett volna aggódnom. Sikerült a lehető legjobbat kihoznom ezekből a matricákból, és szerintem nagyon-nagyon impozáns a végeredmény. 62 centi hosszú, 27 centi széles és 17 centi magas. Nem is a spoiler résznél legmagasabb szerintem, hanem itt fent a tető részen. A matricákon ne csodálkozzatok, szokás szerint nem licenszelt készlet, így elég furcsaságokat lehet olvasni. Nézzük meg az elejét, az orrrészét az autónak. Hogyha szemből ránézzünk, akkor tényleg ez a tipikus BMW orrarc néz vissza ránk. Szerintem nagyon jól megcsinálták, nagyon jól visszaadják a BMW front részének a jellemzőit. Itt van 4 fényszóró, itt van ez a bizonyos hűtőrács rész szerintem, maga itt elől tényleg az orra, és ezekkel a fekete panelekkel tök jól néz ki. Elől itt van egy matrica, simán csak egy B betű került rá. Hát ugye, mint mondtam, nem licenszelt. Ez az alsó lökhárító rész is tök jól néz ki, meg egyébként minden eleme körbe. A sárvédőket a legvégén kellett felpattintani, itt van 2 piros, hátul van 2 kék, amik az aranyozott felnivel rendelkező gumik fölé nyúlnak. Ezek a gumik egyébként szerintem tök jól néznek ki, a felni is tetszik nekem, és nagyon-nagyon simán forognak is. Semmi akadás nincs, talán ez az első olyan készlet, amiben minimális akadást se tapasztalok. A motorháztető, ami szintén össze-vissza van matricázva, össze-vissza, hát ahogy kellett. 2 oldalt tartalmaz egy kis bemélyedést, konkrétan ez a 2 panel rész, ez így szépen besiklik az első rész alá. Ezt egyébként lehet is ezzel a 2 fehér elemmel állítani, de legegyszerűbb úgy, hogyha ezt így felemeljük. Látható, hogy ez a rész itt igazából mozgatható, tehát ez a 2 panel rész, ez állítható, hogy mennyire legyen magasan. A motorháztetőt az könnyen fel lehet emelni, van itt még 2 fekete elem, amit így ki is lehet nyitni. Egyébként most ezek tartórészként funkcionálnak, nem hiszem amúgy, mert nem tartják meg, ezek ilyen kis extra szárnyak itt, amúgy jól néznek ki. A motorteret is ki kellett alakítani, ami szerintem lehetne egy picit részletesebb is, habár nem tudom, hogy mennyire részletes egy ilyen M4-es sportautónak a motortere. Megtaláljuk itt ezt a 6 hengeres soros motort, amivel rendelkezik, van itt 2 szürke elemekből kiállított cső, ez szerintem a turbó rész lenne, mert ha jól tudom, ugye ez dupla turbós motor, és egyébként csatlakoztatva van a mechanikához, tehát hogyha megy az autó, akkor szépen mozognak is ezek a bizonyos dugattyúk a hengerekben. És így vissza is tudjuk csukni, szépen bepasszol a helyére, ahogy kell neki. Itt a motorháztető és a vezetőfőgek között kellett 2 ilyen rugalmasabb, tengerszerű elemet betenni. Ez egy kis bónuszt ad a kinézetéhez, szerintem jól néz ki. Kapunk 2 visszapillantó tükröt, ezek is egész kis komplexen meg vannak oldva, és így szépen be is forgathatóak, hogyha szeretnénk. Ezek is tök könnyen forognak. A vezetőfülkét védő vászszerkezet, ami felmegy ugye a tetejéhez, az szintén úgy van megoldva, hogy egy icipicit behajlik, ez főleg szemből látszik jól, ez is szerintem tök jól néz ki, meg maga az egész tető rész, ugye ilyen fehér panelekből kellett felépíteni, meg majd felmatricázni. Itt volt a legfurább a matricáknak az illeszkedése, próbáltam kihozni belőle a legtöbbet, de jócskán látszanak közte azért a fehér részek is. Az ajtók előtt még egyébként, az első kerekek mögött van mindkét oldalon szintén ilyen szürke, kipufogó lenne szerintem, 2 oldalt ki van vezetve a sárvédő alatt. Elérkeztünk az egyik kedvenc részemhez, az ajtóhoz. Itt kapunk egy ajtómechanikát, egy kis kart, amit furamód nem lefele, hanem felfele kell elmozdítani, és akkor lehet az ajtót kinyitni, kiakasztani, és már is betekintést nyerünk a pilóta fülkébe. A Porschehez és a Lamborghinihez képest ennek az ajtaja, maga a Cayenne sokkal, de sokkal kidolgozottabb, mint annál a 2 készletnél volt. Kapott fekete borítást a belseje, még kis karokat, egyéb részleteket is kapunk rá, jól néz ki ez a hosszú fekete elem is, valamint ugye egy nyitó szerkezet, ami fehér gumival van megoldva. De jó feszíteni kellett, hogy rá lehessen ide cuppantani, de azért sikerült. Ez egyébként mindkét oldalon tök jól működik.
És itt van egy ilyen bézs színű elem, és hogyha keményebben lökjük be az ajtót, akkor hozzá is pattan ide az egyik fekete elemhez, úgyhogy konkrétan tényleg be is csukódik. Utána a kinyitás egy picit macnább, úgyhogy én igazából csak beszoktam hajtani és ráfordítani a kilincset. És akkor, ha már az ajtó kinyílt, itt van maga a pilótafülkerész, ami szintén ennél az autónál volt legjobban kidolgozva. Ugye kapunk egy kormányt mindenfajta gombbal, ugyanúgy ott van a bézs matrica középen, fölötte különféle visszajelző panelek, LCD kijelzők, sebesség, zenelejátszó, maga a pálya, a környezete, ahogy a verseny zajlik. Itt jobb oldalon még egy egész tabletrendszer is van, vagy egy hatalmas mobiltelefon, amik körül különféle forgatható gombok, részek vannak. Ez egyébként egy szürke csővel csatlakozik ide a műszerfal részhez, amin van egy hatalmas matrica, egy motorsportos matrica, és ugye az egész előtt pedig 2 ülés, versenyülés helyezkedik el, vörös-kék színben pompázva. A neten felhívták rá a figyelmemet, hogy ebben az autóban egyébként csak egy ülés van, tehát együléses versenyautó, de itt a designerek, a készítők úgy gondolták, hogy 2-t raknak bele. Ha egyet raktak volna bele, akkor valószínűleg ez a rész ez sokkal üresebbnek hatott volna. Az ajtók is fel vannak matricázva, miközben ezt így látatlanba próbálom visszacsukni. Jó, bement a helyére. Annyi, hogy ilyenkor itt picit itt kinyílik, ezt így le kell lökni, és akkor az elemek jobban összepattannak. Szóval az ajtókon is van 2 oldalt matrica, ezeket is szerintem sikerült a legjobban összeillesztenem. Egyébként azok a matricák a legkevésbé minőségiek, amikben van átlátszó rész, azoknál nagyon-nagyon látszik, hogy gyengébb a minőség. Amelyiken sokkal több a színesebb rész, vagy telibe színes, azok azért jóval tűrhetőbbek. Bár ez a készlet megérdemelt volna egy sokkal komolyabb matricaívet is. Ha tovább haladunk hátra, ugye itt van egy hátsó nyitott rész, ahol be lehet tekinteni, ez viszont elég üres, vagy legalábbis nekem üres, bár valószínűleg a BMW-be sincs itt semmi, de itt összvisz a mechanikákat lehet megnézni, valamint egy fogaskerék kapott helyet, amivel, hogyha benyúlunk, akkor a kerekeket lehet forgatni. Látjátok, hogy mozognak, csak azért jócskán kell forgatni, valamint a kormány is mozog vele együtt. Ha nem szeretnénk ugye a vezetőfülkébe benyúlni, hogy elforgassuk a kerekeket, akkor itt van ez a kis fogaskerék. Kapunk még hátra egy spoilert, egy felső terelőszárnyat, ami szintén mozgatható, körmatricázott. Számomra egyébként az alsó része, ha megfordítom, ez jobban mutat, ugyanis sokkal több lekerekített elem van rajta, de így meg furán néz ki, olyan túl előre csúszik ez a terelőszárny, és a képeken is egyébként így szerepel, csak itt meg sok az ilyen üres csatlakozó rész. Nekem ez egy picit zavaró, tehát ezt így kellett megcsinálni. Kicsit felválik a matrica is. Itt végig 2 oldalon kék szárnyszerű elemekből kellett megcsinálni a karosszériát, szintén végig kellett matricázni mindent, hát volt 80 valamennyi matrica, úgyhogy volt bőven mit csinálni. Jó részét, olyan 60%-át az összerakás közbe kellett felragasztani, a maradék 40-et pedig a végén. Ezt a részt egyébként fel is lehet itt nyitni, hát ennyire konkrétan, és akkor könnyebben lehet forgatni ezt a fogaskereket, és ez úgy gondolta, hogy most vissza is csukódik, elég volt ebből ennyi. Egyébként ez a hátsó rész még meg van csinálva itt fehér elemekből, ez a hátsó burkolati rész, szintén vörös matricákkal, és a feneke, a popója a BMW-nek szintén nagyon-nagyon jól néz ki, szintén végigmatricázva, mert miért ne, de nagyrészt fehér elemekből épül fel, valamint itt van egy vörös elemsor középen, ami a világítást, a fényeket szimbolizálná. Nekem ezt tetszik legjobban a hátsó részben. Ja, meg az alja, ahol vannak ezek az üreges, dobozszerű fekete elemek, szerintem az is tök jól mutat. Ahogy már korábban említettem, a mozgása az tök sima. Egyébként a különféle mechanikák működéséről olyan 60-70 darab fogaskerék gondoskodik, iszonyat mennyiséget kellett az alvázrészbe beépíteni. Szerencsére szépen működnek, úgyhogy ha már féltem előre tőle, végül nem kellett, kellemesen csalódtam. Gondolom ez ebből a kis bemutatóból is lejött, hogy én nagyon-nagyon elégedett vagyok a készlettel, iszonyatosan tetszik, a sárvédőn is ezek a fehér légkivezető részek, úgy van megcsinálva, bele van vágva, ezek ugye tök egyedi elemek, tehát
Igazából teljesen elégedett vagyok, a legnagyobb negatívumának a készletnek a matrica éveket tudom felhozni, de ugye én mindenképpen felragasztom őket, mert szeretném nektek így prezentálni a videókban. Meg én azt mondom, hogy ha nincsenek rajta, akkor kicsit puritánnak néz ki az autó. Egyébként, ha jól tudom, lehet rendelni hozzá egyedi, licenszelt BMW-s matricaívet is neten valahol találni, ezt is említette valaki, úgyhogy köszönöm szépen. Ha már az útmutató elején írt, hogy statikus verzió, én ebből a készletből még motorikus verziót nem találtam a neten. Készlethez és a BlockBrickworld-höz szokás szerint megtaláljátok a linket a videó leírásában. Ez se horribilisan drága, körülbelül ugyanott mozog árban, mint a Porsche és a Lambónak a statikus verziója volt, 40-50 ezer forint körül, hogyha jól tudom. Nekem a három autó közül jelenleg ez tetszik legjobban. Tehát az első ez, a második a Porsche, és a harmadik helyre csúszott vissza a Lamborghini. Nem tettek róla, nem vagyok BMW-s, de ez az autó, ez teljesen belopta magát a szívembe. Az összerakási folyamat egyértelmű volt, az útmutató nagyon részletes, majdnem 1400 lépés, nem volt benne nyomtatási hiba, nem volt benne egyéb ilyen félinformáció se, jól követték a lépések egymást, a képek tök jól láthatóak voltak, az elemek minőségében szintén nagyon meg vagyok elégedve. Itt is csak azt tudom mondani, hogy a három autó közül itt pattantak legkönnyebben egymásba az elemek, és mégis jól tartanak. Nekem nem volt maga az összeépítése bonyolult. Itt is ez az első, tehát a másik kettő autó nehezebb volt szerintem. Nem is az, hogy komplexebb, hanem jobb megoldásokat alkalmaztak itt. Könnyebb volt összerakni. Na de nem akarok tovább itt áradozni róla, ha valakinek megtetszett, akkor utcú a linken megvásárolhatjátok. Szerintem tökre megéri. Én még egyszer köszönöm szépen a BlockBrickworld-nek, hogy elküldték. Ha jól tudom, a következő is készlet is autó lesz majd, amit tőlük kapok, csak szintén versenyautó, csak egy picit más kategóriában, és az már motorizált lesz. És talán eredeti dobozában is érkezik. Én pedig hamarosan érkezem a következő bemutatóval. Ha tetszett ez a videó, akkor iratkozzatok fel, lájkoljátok, és kommentben írjátok meg a véleményeket mindenképpen. Mostanában egyre több komment van, ennek én már nagyon örülök. További szép napot nektek, én ennyi voltam mára, mindenki vigyázzon magára, sziasztok!